Ezt figyeld. Fia, most olvasom Márk evangéliumában a keresztülveszítése Jézusnak. Most olvasom Jézus halálát. És fia, van itt ez a... Hol van, várja? Hol van? Itt van, igen, itt van. Szóval ide beletettem ezt a képet, és fia, úgy volt, hogy én ezt csak így... Ezt csak így beletettem így a Bibliába, szóval így. Szóval valahogy így benyomtam így a könyvbe így. Szóval el tudod képzelni, hogy. És itt nyitottam ki a Apostolok Cselekedete 4, 7-től 17-ig, úgy volt, hogy így, valahogy így volt. És látod? Milyen szépen. Most a kiúzás azt nem nézd, de na. Ted? És itt pont a Péter arról beszél, Szentlélekkel telve, hogy a Jézus egyetlen Isten, és nincs más Isten rajta kívül. Milyen nagy véletlen. Sőt, várja, még van. És itt mondja a második János Pál pápa, erre csak emlékszem, hogy ezt elolvastam, most nem fogom felolvasni, hogy így, de ugye Mária vezet minket a fényességhez. Most megálltad, azt elolvashatod. De egy igen. Szóval, ja, az Isten létezik. Jaj, bocs. Szóval Isten létezik. Bocsi!